Adam bátyám, az utak feltépője, a bokrok megtiprója, a gombák szedője, az őzek réve. Na hello, sziasztok, ez micsoda? Na srácok, elkezdjük a kis maffia végigjátszásunkat. Sziasztok, szép délután mindenkinek srácok. Ugye kezdjük az első résszel, és majd utána jön a többi, azt nézem közben, hogy ez mit akar. Buy, nekem nem kell buy, mert lesz új maffia játék. Jó, hát ez egyelőre nem érdekel, köszönöm szépen. Jó. Úgyhogy klasszik. Jó, hard nehézségi szinten fogjuk tolni. Ugye szerintem nem kell bemutatni senkinek a játékot, mert gyerekkorunk egyik úgymond nagyon nagy kedvence volt, legalábbis nekem. Én sokat játszottam vele annak idején. Aim assist nem kell, köszi, driving mode, szimuláció. Hű, bazd meg, na erre viszont automata váltó, jó, police, jó. Skip drive off. Maradjon tutorial. Egy valamit nem néztem meg a játékkal kapcsolatban, azt gyorsan megnézem. Azt mondja, hogy... Ja. Hogy ez elkészült-e hozzá. Aha. Na majd akkor legközelebb. Így. Jó. Na, hát akkor start. Jó. Nagyon nem volt egyszerű dolgom megint elindítani a gémet. Én mértem, hogy mostanában ilyen új gémnél szenvedni kell. Jó, mondjuk most kivételesen én voltam részben a balfasz, mert a játék felajánlotta nekem, hogy full screen vagy nem full screen. Hát én nem full screenre nyomtam rá. És abban a pillanatban, mihelyt én próbáltam átállítani full screenre, ki is baszott a rákba. Úgyhogy közbazd meg. Na lássuk. De nem dereg már semmi a játékból. A szemem meg kiég mindjárt.
Úgy látom, mintha a streamnel lennének problémák. Bocsánat. Lehet, hogy most optimalizálja a shadereket? Írja is, hogy encoding overload, anyár... Bár bocsánat. Úgy látom, akkor az átvezetőknél itt is lesznek problémák? Pedig ennél lejjebb már nem tudom venni. Na jó, nézzük. You Tommy? Thomas Angelo. Detective Norman. You alone? No self-respecting badges coming in here unless it's the health inspector. What can I get you? Just a coffee. Thanks. Dip your beak. No, thanks. Suit yourself. So, you said on the phone you might have a Ő a position for fő karakterünk. That's right. Az általunk kénytett karakter If you're Tommy. looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any associates. Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade. Well, let's hear it. How long you been in town? 3 years. Caught my teeth in Empire Bay. Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate. That's what the paper says, ain't it? And what's it to you? Tough break. No. Case must be getting pretty cold by now. Or you got something might warm it up? Yeah. I might have some. And what's my end of the deal? You want money? Some sort of immunity? None of that. I got people I need to protect. Families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids? Wife and daughter. And no one else to watch your back, I'm guessing. Wouldn't be here otherwise. Pity that. Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world. Yeah. Well, in my world, it's the other way around. No surprise there. Srácok, majd szóljatok, hogyha a hang ne talántán picit problémás lesz. Lehet, hogy lesznek vele gondok. Adjak rá, vegyek le belőle. Oh, I know it, Tommy. Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river. And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps. But, yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle. Nagyon kíváncsi ez a fiatalember. Either way, looks like I'm buying you a cup of coffee. Christ, I don't know how everything got so balled up. No one ever sees the haired pen until it's too late. But you didn't get handed a heater in the nursery, did you? No. I was a cab driver back in 30. És akkor vissza az időbe. Mikor még Tommy egy egyszerű taxisofőr volt. It was at the end of one of those shifts when I first met Polly and Sam.
A átvezetőknél vannak problémák. Son of a bitch! Watch out! Get up, Holly! There's a taxi here! We'll be okay! Move it! Come on! Where to? Anywhere. Fast! Jó, az átvezetőknél 100% hogy lesznek gondok. Ojjaj! Catch up, we're dead. But you don't get to walk away. I don't want any trouble. Well, you got trouble. Drive. Mondjuk most is írja. How the hell they know we'd be there? Enkódolás, Doesn't matter na? now. We just gotta lose them. How many cars we got? Oj, száguldunk. One for now. But Az there'll mi be az Isten? more. Nem akarom. Hold tight. I'm gonna try some. Who were those guys? You don't get to ask questions. We need to get over the river. Take the Giuliani Bridge. Oh, okay. Your leg okay up there? Hurts like hell. Oj, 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 oj. When we're back, I'll wake up the doc. I don't know. It might be okay. Just getting the call anyways. Hey, I see you listening, Cabby. You don't get to listen either. All I'm doing is taking you guys where you want to go. So do that. Aha, ott mutatják. De jól megoldották. Táblák helyett van az iránymutatónyíl. Ó. Várják, kicsit a féktávunk nagy. De sokat fogunk erre a hídra feljönni. Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge? Annak idején mindig itt néztük, hogy melyik a jó autó. Amelyik itt könnyedén felmegy, meg átmegy a hídon, az fasza volt. More of them. Ah, shit! Na, megint vidinyó. You're in my sight. I know some shortcuts that'll slow them down. I don't care how you do it. Just shake them off. Jó, meg kéne lépni a sernyákok elől. Jó, bazd meg. Nincs kanyarba tapadás. Oj, bocsi. Az mi az a jel? They're still on us. Oké, bejött. Ja, hogy ezek ilyen That was your shortcut. építkezések. Not all of them. These guys really Gyerünk! Sometimes business partners fall out. It happens. Az autó szarállapotban van. More he knows. Vagyis kezd abba lenni. More chance of him not seeing the sun come up. I ain't heard a thing, fellas. Jó, azt mondja, akkor itt velünk egy balost. Ojjjjjjjjj, nem fér, elfér. They're keen. I'll give them that. Aha, oké, itt nem lehet bemenni. Csókolom, hol a duda? Melyik a duda? Jaj. Jesus, we got these guys real pissed. Jó, akkor... Amúgy csak a vizes út miatt csúszik ennyire. Gyere, faka! Jó. You're one hell of a wheel, man, I'll give you that. They must have sent word out. There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf. Let's get back to the neighborhood. Hülye, hát ne lőj már rá, most ráztuk le.
Vigyázzatok! West Harbor Bridge, cabby, fast! Vagy ez volt az a híd? Valamelyik? Bridge is up, ain't it? Yeah. We can make it. Ó, várja, bazd meg még mielőtt szembe... What the hell Nem, are you ah. doing? Just sit tight and Apa! pray. Never done that before. Me neither. Okay, so Little Italy. Now. Your night's not over. I didn't see this coming. You got a death wish or something? I didn't see this coming. You think he squealed? Jó, egész baráti az autóvezetés, az autó irányítása. Bár ez még tudom, hogy nagyon jó. Gyenge autónak számít. Jó. Srácok, az átvezetőknél lehetnek laggok. Azt valamiért nem bírja. Wait here. What for? You want a little something from the Don or not? Póli, azt hiszem, ő egy jó karakter volt a játékban. Autóban nem dohányzunk. De simán ilyen stressz után én is rágyújtanék. Compensation for your services. Any damage to your car. This makes us square. Jó, köszönjük a szolgáltatásainkat, és az autón keletkezett károkra adnak egy kis lóvét. Gondolom én. Salieri wants you to know that he's very grateful. So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask. Don doesn't forget his friends. Yeah, okay, thanks. One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you won it at poker. The scratches on your car Van rajta egy pályuk? to keep from hitting a little old lady. You got it? Of course. See you around, kid. Most tényleg most ennél a videónál most nem csesződik meg az encoder. Na mindegy. When I opened the envelope, Majd. I had a heart attack. Enough to fix the cap. Nearly enough to buy a new one. Jövőbeli fejlesztések talán megoldják ezt a problémát. I wasn't interested. The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals. Better to be poor and alive than rich and dead. So, right there, back then, I was out. Egy kis zseton. Komplett first chapter. Nem is tudom hány chapter van már a gamebe. Srácok, valaki? After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I Tudom, could. hogy nem olyan rövid játék. Get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie. And other people's thoughts too. You there, driver? Yes, ma'am. Are you driving or loitering? Driving, ma'am. Always driving. Tessék beszállni. So where to? St. Michael's Church, directly. Hú, a izét nem néztem meg, baszki. Állj,
Ó, itt a map. Audio. Dinamikus range, music volume. Azt levesszük viszont. Így. Aha, ezt kapcsolod már ki nekem, légy szíves, köszönöm. Hogy van-e benne? Careful, please. I always drive careful. Then you'd be the first. Stramer mód, nem tudom, van-e benne? Turn that racket off. I can't hear myself think. That's much better. Nem tetszett neki a rádió? Church. It's Sunday already. Slow down. You'll have us killed. Eyes on the road, please. Pay attention, young man. Bocsi! Nem láttam a féklámpáját. Hol az index? Aha, jó van, úgy látom, nem csak én vagyok béna a városba. Eredj már odébb! Ó. Most hülyeséget nem akarok mondani, de talán ez a templom Stop there, by the park. az endgame. Ja, nem is mindegy, hol parkolok. A vén szatyornak. St. Michael's. That'll be 30 cents. The only tip I'll give you is to stop smoking in your Na, vehicle. fizessél, azt eredj innen. Felt like I was sitting in an ashtray. Sure. Whatever you say. As I tell, it's all the same. Better find a new fare. Aha, ott van egy jelecske. Meg fogom nézni, hogy van a duda. Még az autóknak rohadt jó dudáik volt. Mondjad, haver, merre vigyelek? Bázd, még nem akartam kiszállni. Állj meg! Elgurul a verdem! Gyere, haver! Art gallery. Get me there quick. Sure. Quick I can do. Ó, itt sietni kell, király! Na, csapjunk a lóerejük közé, lovak közé. Not much. Just talking. I'm paying you to drive. Figyelj, haver, odaérünk időbe, mennyivel tolod meg a Look at him out there. The problem with viteldíjat? this downturn is that it's made people lazy. Giving them an excuse. The work's not out there, pal. The work is always there. You just have to find it. I get it. Azt mondja, You're a alapból busy guy. 50 I dodó don't lesz. see so many these Na, days. ha odaérünk időbe, I saw akkor this ad 100 crapshoot dodó. depression coming. Sold up before the crash. So yeah, I get to be busy. Your busy day's gonna be looking at old paintings? I have a business meeting there with a colleague. Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand. Until then, drive and quit bothering me. Yeah, I get you. Arias Police. De vagy fordulok vissza. Pull up in front of the gallery. Thanks, pal. There's 50 cents. Don't spend it all at once. 100 dodó, haver. I'll try not to. Fizessél. Mit tudálsz? Every fair today's been a son of a bitch. Jó, On to the next. Mert a taxis élete nem csak játék és mese. Ó, nézed már, itt van egy újabb gyaloggalop. Gyere, tese, mondjad! Oh boy, you look
like shit. I've been working since 5. What's your excuse? Eredj már le az útról! Where are we going? Little Italy, 21st Street. Okay. De If kurva I jó. don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit. Good deal. Great deal. Got any good fares today? Yeah, some. Nézd már akkor Never enough of ne, them. meg kihajt elém, nézd, The money az for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess. Only reason I got you taking me places is I'm drunk. A Crest azt nem and don't ismerik. know better. Cops see enough drunk fellas. Igen, most nézd, mert be van baszva. Moving it and selling it. Yeah, but I've seen them go after guys for less. Yes, Tapad, tapad! if they think they can shake something out of you, they will use any excuse. Jó, This city's corrupt as all hell. Sure is. menjél már! Menjél már a hullaszállítóddal innen. A fejem kitakarja nektek a térképet. Nem tudom, mennyire zavaró a srácok. Ha valakinek igen, csapja be a kommentbe. A szippantyús kocsi. Water supply. Akkor nem szippantyús kocsi. Nearly there. Just up here on the corner, please. Hát bazd meg, a büntetőfékezett a villamos. Megjöttünk, haver. My cousin has a coffee stand around the corner. Kicsit összetölte Verde. Take a break, huh? Thanks. Might just do that. Aztán ráférne egy szerviz a kocsira. Na, kész is van. Na, legalább egy kávét adott nekem a fiatalember. A kurva anyád. Hey, how you doing, pal? You remember me? Hát te meg ki a faszom vagy? Yeah? Huh? Nem kell nekem összetörni a Verdet, összetörik azt anélkül is. I'm gonna have to give you a beating. Dino. Just so you always remember who runs this town. Make it so you won't do much rocking for a while. Tom, ne szaladjunk el, hát I didn't think you'd make it fun. meg kell őket gyepálni, összetörték a Verdámat. Jó, hogy már lőnek is, bazd meg. A lövöldözésről nem volt szó. Menjél, haver! Puti, puti! Ki ez a két pöcs amúgy? Son of a bitch always keeping me waiting. Aha, aha, ja, jó. Ja, az a jel egy kicsit idegesítő, jó, de annyi baj legyen. Gyerünk már, haver, ha fussál, bazd meg, nehogy már izé. Ha megállsz, meghalsz. Look at this. Felismerik. How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don? Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all. That right. Yeah. What is he is the Don's favorite driver? So anything you gotta say to him, you can say to me. Is that right? Well, I'll tell you something, pal. We ain't leaving empty-handed, that's for sure. Well, then maybe you ain't leaving at all. Okay, then. Az övé nagyobb. See you boys around. Let's go, Lou.
Thanks. Least we could do. Come on, let's go say hi to the Don. Don Salieri? Yeah. He's gonna want to hear about this. Üdv, szia, szia. A kifutó fiú. Mizu. Molotov Party. Wow. What do they call you, son? Thomas. Thomas Angelo, sir. Mizu. Frank, you all Elpusztulat. in some trouble? Yes, sir. My cab got smashed up pretty good. Morello's thugs went after him on account of Tommy helping us. This, taxi. That's your livelihood? Yes, sir. I feel a sense of responsibility here. So I'm gonna set you up with a small loan, enough to get that cab of yours fixed up. I appreciate that, sir, but I'm not looking for a handout. Elég már, hát ma otthon vagy, nem szabad szenvedni. The bastards who wrecked my cab. You hear that, Frank? The kid wants my permission to get into a fight. Yes. Szóval átvezetőknél előfordulhatnak laggok. Nem tudom miért, de ott valamiért belaggol. Hang out at a bar he owns. Paul, you know the place. Sure do, boss. Good. You can ride along with Tommy. There's a lot right next to the bar where they park their cars. Go smash up a few tin cans, send Morello a message. He can't rough up hard-working Joes in my neighborhood without getting a black eye. Csak hiányzik az a magyarosítás. I won't let you down. And Tommy, when you get back, we'll talk about what's next for you. Jó gyerek ez a Tommy. No one else knows you here, so tread careful, okay? Sure. The boss finished yet? Nah, you got more time to És akkor sit on tudok your ass. néz körül a bárba. Who's the new guy? Some cabbie. We're helping him out. He's gonna drive the boss. Find anything good? Lose your job, Daddy? Yeah, I'm I hate watching. sitting around. Got Boring it? as hell. I get it. If the boss says you're not ready to come out on collection... Furcsáltam is ezt hagyták volna nekem nagyon olvasgatni. What do you think I gotta do to... Ó. Ja, ez egy újság címecske. Taxista, ricordi? See. Ez egy collectible. Jó, Mizu pusztulat. Neked megvan a game? A régi időkről? Vagy már az új van meg? Anyways, I got places to be. Okay, come through this way. I'll take you to Vinny first. Amúgy nem merek semmit nyomni, meg ne üssek, vagy ízéljek valakit. I've known him since forever. What's he do? We go see him whenever we need to do any, heavy lifting. We make sure we're well healed for when there's trouble. We're grateful for his dough, but we gotta go. Micsoda Drive back north. gyomború idomok annak a Verdának. Egy olyan kell nekem is. That'd be good. Drove into the city this morning. Thought I saw cops on every corner. Buongiorno, Vincenzo! Ciao, Polly. Oh, she's gonna sing. Senki nem normális. What's this then? Vinny, this here's Tommy Angelo. We're doing a little job together. All right, good. Hey, you need bean shooters or rods? Nah. Milyen kedvesen fogad mindenki. Right off a few cars. Huh. Oh, I got just the thing. This classic should do the trick. Oh! Hey, if the bat don't work out for use, I got a few cocktails here. Ay. Careful with them, though. Don't want to burn off your short hairs. Ő lesz a helyi Put fegyverkovácsunk. me your top.
Let me know if Paulie gives you the heart. Ott van még egy újság. I'll straighten him out. Ne haragudj, bocsáss meg. Micsoda combocskák. Lábszáracskák. I'll fix you with a gat. Ralphie's in the garage. He's a special kind of idiot, but he's got a way with cars. I don't get how this moron Jó, ő volt a helyi fegyver but I'm telling you, kovácsunk, like úgymond. black magic. És akkor itt van a helyi szerelő, aki a verdákat fogja biztosítani. Hey, genius! Get your head out of your ass! What the fuck there, Paulie? You can't just sneak up on a guy like that. Ja igen, ő egy kicsit kettyós, aki emlékszik még rá. Bár itt ki nem az. See, you're still a little limping. Guess we got two cripples working here. We ain't nothing alike. You got that, Ralph? Sure, Paulie. Yeah. Tommy Angelo. Good to meet you. Like I said, Ralphie here's a cracked egg. But you bring him a stolen car, he'll make it yours. Tom and me, we got a job to do. We need some wheels. How about this one, Paulie? It ain't a hot rod, but it'll get you across to town. All right. Nyugis napod volt tegnap, pusztulat legalább. Nem már ezzel a fostömlővel. Catch you loafing off again. Ha nincsennél jobb. One day I'm gonna cut your brake line, asshole. Júj. What Ralph's trying to pull giving us this motor. I want to show you something about the good life, and you're driving something my mom could have bought 20 years ago. Hát a kerek olyan, mint egy biciklikerék. Taken out of her yard. Yeah, the car's fine. It's good to get a change from the cap. You don't have to be nice about it. Stig's a tin can. So, was that whiskey back there in the truck? Yep. New supplier. You guys deal in broad Na ezzel fogunk indulni amúgy a svéd rallin. This was their first drop-off. And the cops know better than to come sniffing around our turf. Morello, the guy whose cars... Szerintetek meddig jutnánk vele? Az első komolyabb hófal szétszaggatná. Né, a mocskos szemétlen, hát nem látod, hogy kanyarodtam? Lendületből akartam felmenni, mert ez a fostömlő nem bír felmenni. I used to tip back bathtub gin most days, but not so much now. That stuff's no good for you. You don't have to go blind now, though. Nézd meg, ez is húzza a kormányt. Tanulj meg vezetni! You don't have to go blind now, though. Nincs ebben valami turbó. But it's good of you. Thanks. Not just the booze we supply, Tom. It's the places we deliver to. Megvan a duda, ez az. Best tables, best food, best skirt. Some way to live. Még hülye rakja a T betűre a dudát. Sure. Aha. Besides, all this could get a guy in trouble. Trouble says the guy is about to set fire to Morello's parking lot. Hey, man! I got you to protect. Hát itt ténylegesen érzed a sebességet. Well, if it don't go fine, try not to let them see your face. Either that, or you hit them so hard they don't remember it. Meg hallod a laprugók szenvedését, mikor dől a kaszni. Get onto Morello's turf now. There's some kind of line between his Ne streets. büntető fékezzél! There's some kind of line between his streets and Salieri streets. Not really. There's always some. Nézd meg, és rám húzza a majom. Tuti, nem bántom a női sofőröket, de tuti nő vezeti. Nézd meg azt, nézd meg a mam. Látjátok, mondtam. Az ott egy fakabát. Mondjuk, ha gyorsan le kell lépni, nem épp a legalkalmasabb
goons smoke and Joe up front and leave their motors out back. There's some lazy bastards. Aha, oda megyünk. Nem épp a legalkalmasabb velde lesz a menekülésre. Sure. Why are you coming with? To see if you get shot. Szia, bátyus. Okay, go quiet. You know how to go quiet, right? Yeah, like that. He's got his main guys. You'll get there someday. Ahogy úgy. Akkor tudod, mi a helyzet? Over this gate and up onto their roof. I'll go keep their company while you creep up and jump them from behind. I'm real good at distracting. It's my best thing. Igen, neki már rohadtul nem emlékszem rá amúgy. Nagyon-nagyon sok minden. What am I doing? I mean what I say. What the hell are you doing back there? Who are you? A guy who don't know what idiot told you to keep lookout here. Dino. Dino told me. Dino? Salieri's got guys all over town trying to... Dino volt, aki az elején össze-vissza verte az autónkat, meg kis ilyen minket is. For some reason, I hung back. Missed my chance. Just like that. A baseball ütőjét nem tudom felvenni. Gyere, Póli. So let's get to these cars. Take your bat and start swinging. Azt, amilyen menüje van. Hát beszarok. Aha, ott van nálam. Jó. Aha, csak nem vette elő. Use the bat, Tom. Nincsenek valami jobb? Nagyon... Ez régen is ilyen volt? Come on, Tom. Várjatok, srácok, egy pillanat. Az ütő kell neki, nem a izé? Ja, B. Megvan, bocsánat, csak közben tesóm széttöri az ajtómat. Ah! Ó, nem áll, hogy... Buli van! Várja. Azaz. Jó szegény. Még azt nyomom. Jó, még egyet kell megsembisíteni. Égjetek! Ennyi volt, 2 volt. Block heard that. We gotta go. We can take Dino's car. How'd you know this is Dino's car? Ja, ma kezdtük. Vagy hát most. Ó. Na hát már egy kicsit jobb ez a Verda. Oké, csillagos körözés. Fordulása ennek se a legjobb.
shit. We got cops. So, what do we do? We lose them by driving real fast and getting clear. De nem jó irányba fordultam. Sounds good. Aj. Right now they're pissed. But let's not get Várjál. real pissed. Ide úgyse jönnek be a fakabátok. Ups, szerintem azt elütöttük. We lost them. Stay out of sight till Menjél they lose innen! interest. Szia Patrick! Már még jó, hogy nekem nincs anyósom. Vagyis nem tudok róla. Drive careful, Tom. Vágok! Te mi érzed? Hasítanak a lóerők. A szimulációra állítottuk az irányítást. Hát nem tudom, mennyire lesz bulis. Some street cops, sure. But Morello's got the chief. Anyukát nem bántjuk, csak fürdés közben a hajszárítóval megkínáljuk. Úgyhogy be van dugva és kapcsolva. Feel good? How'd what feel? Taking out the guy. Taking Dino's car. Feel good? Ha! Nagymama! I guess it did. There's no time like the first time, Tom. Nem jó, drága pusztulatom, ne így süsd el. Beírod, és akkor csak később What's it to you? írod be a választ. Just asking questions. I like asking questions. I doubt that every day you and Sam go and panel beat motors in parking lots. There's busy days, there's slow days. I've had more of an introduction than I ever got. Patrick, gondolom neked is megvolt ez a game. Nah, stole enough cars to get noticed, I guess. When I got squeezed by the cops, knew never to Eredeti squeal. csenyelven. And one day I found Azt myself in a yard behind a bar drawn with Vincenzo. 10 years go by and I'm still there. So, I got a suit Az now, egyel, raising kettővel my én is sokat master. játszottam. 3 az nekem az teljesen kimaradt. Connections. Your brother or your uncle or What happened to the car I sent you out with? Itt is van egy újság. Why? It was a boiler. This one's better. Az 1-2 az igen, a 3 az ugye kimaradt. Az majd talán ezzel az editionnel elkezdjük azt is. Szia! He's still with you then. Beszállhatok én is? A Donhoz te mész be. Boss, it's done. Kopogni vagy valami? Trouble? yeah, nothing we couldn't handle, Mr. Salieri. Good. Sit down. You see Morello? Nah, but he'll be plenty pissed when his boys tell him what happened. He's not going to be able to think straight for weeks. See, that's the difference between me and Morello. Nagy kultusza van a Mafia gémeknek amúgy. És most néztem, hogy jön valami új is. It's what's good for the business and my boys. But Morello. Hát ha jól tudom, Burns out the brain. azt hiszem ezt az öreget a 2-ben lévő fő karakter, meg neki a barátja öli meg. De azért mondom, talán ez így van, de nem biztos. I got a growing business here. We could use a guy like you to help out around the bar. Maybe run some errands, make sure the bills get paid on time. You up for that? Oh, it'd be an honor, sir. Jöttem ő a jó barátokból. Good. Hát kicsit sok poligont Now, Polly használtak. and Sam have already vouched for you. But you need to understand we have a few rules around here, so you listen and listen good. First, no cursing out. Vártam, hogy elkezdjük. There's a million words out there. And the man who needs to resort to fuck this and fuck that is just ignorant or lazy. Second, we don't deal in the hard stuff. I don't want any dope fiends in this neighborhood. We'll let Morella poison his own people if that's what he wants. Finally, stay out of trouble with the cops. We only have a few on the payroll. And if you cross the line, the rest will come after you. You understand? Yes, Mr. Salieri. Na, az öreg felvázolta a tervet. One more thing, Tommy. I don't keep Paulie and Sam around just because they're strong.
A lot of guys out there bigger and tougher than these two. And I don't keep Frank on the payroll because he's smart. Though he is an artist with the numbers. All these guys in this room, they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us. You know what that is, Tommy? They're loyal. That's right. Now you stay straight with me, you're gonna be living the high life, Tom. But you abuse my trust. Don Salieri, you won't ever need to worry about me. Okay then. Azt. Welcome to the family. Az igen. Az összeset is megkerested, Patrick. Now I'm starving. Luigi, let's eat. Welcome. A barman Üdv a családba. is not much of a cook. But his daughter Sarah, Maron. Egynek, a második végén nyílt ki, a kettőnek karakter pedig a harmadikban fogod. De valami ilyesmi volt. Azt hiszem Tommy beköltözik egy kis kertvárosi részbe, és akkor a kettőnek a karaktereivel kell kinyírni őt. The guys busted balls and told stories from the old country. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped. Kettőnek a karaktereit pedig a 3-mal fogod majd kinyírni. Majd ha elkezdjük azt is. Nem, erre emlékszem. Na, már végre valahogy kinézünk. És azt hiszem akkor a tutoriálnak is vége. Here he is. Sorry I'm late. Take a seat. And it's collection day, boys. So Tommy, you'll drive. Paulie and Sam can handle the rest. It'll be routine. Just a handful of stops today. Bill at the motel was a little short last month. So make sure he pays us the interest he owes. No problem, boss. Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. Our clients need to understand that we Az a tervem, ha nem is teljesen egy húzamba egy húzamba az egészet, de az lesz a terv. Mind a 3-at végig toljuk. Filóztam, hogy melyik legyen a Mafia vagy a Metro sorozat, de posztapokaliptikus cuccból most elég volt a Stalker miatt, úgyhogy akkor úgy döntöttem, hogy a Mafia lesz. Vinny said to say he's got something for you, Tom. Head to him first. Probably just wants to tell you some bullshit story about some guy he whacked 20 years ago. Hey, just the guy. I saw this, and I thought of you. Na nézzük. You ever carried a rat? Kis revolver. Remélem azért jobb a gameplay, mint az eredeti játékban. Fímapa, lőszer. Not at me, you moron. Good posture, bang. Brain off the walls. Okay, now show me a reload. I open the chamber and away you go. All right, last thing needs to be hidden. Stick it in your belt. Hol ez gun? Jó. All right, last thing needs to be hidden. Stick it in your belt. Micsoda? Hol ez? Az megvan, azt felvettem. Be is van tárazva. Vagy... El kell tenni. Get behind some
And don't shoot. Nem, már pedig én el akartam sütni, olyan izé a játék. Appreciate it. Hey, the fine from the boss, Vincenzo. To you. Let's finish. Ó, melyik részének? A Witcherből. Mert a 3-on én is gondolkodtam. De lehet, hogy megvárom, még kijön az elsőnek a remake-je, és majd csak utána. Easy. And an afternoon to fix the window back up. Watch. Van rendben, 1-2-3, aha. Learn. De most megtanít autót lopni. You're a regular magician, Ralphie. Come on, Tommy. Show me what you can do. You know, Nincs minigame. it takes time to pick lock. Have a good day, fellas. Toljátok már be, fiúk, hát nem indul. First we got Al. He runs a bakery on Longman Street. You know it? Yeah, I know it. Al's late again? Zenét lekapcsoltam biztonsági kedvéért. Várjatok. Szeretnék? Ide figyeljen. Szeretnék? Egy pillanat. Kaptam egy tortát. Hát ezt most nem így fogom megenni. Remélem a gépbe megolvad, vagy a gépen. Na, nyilván a GTA 6-ban befutó van. Nem tudsz benne csak haladni rendesen, bizonyos időzóna. Igen, a 30-as évek 2. Igen, az 2, azt hiszem az első világháború után van. És, vagy első vagy második világháború után, de valamelyik világháború után. A második meg 51-ben, vagy a harmadik. Ja, pedig én nem bántam a GTA-t, én nem vagyok nagy GTA-s, de inkább a Mafia. Én azokat sem bántam, akik szeretik. Biztos van. Benne jó. Sok állatságot lehet benne csinálni, azt tuti, de inkább ez. Nézd meg megint. Ez a duda, ez a legjobb. Jaj, megint mindjárt találkozunk a villamossal. Menjél már azzal a fostalicskával. Okay, this is it. Watch what we do today, Tom. When it goes smooth, Már vártam, hogy elkezdhessük. when they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet. Sure. Just follow my lead. Második világháború közben? We're good. How's little Julie? Igen, arra emlékszem, hogy pont az elején van a... That's good to hear, Al. Real good. De én úgy emlékeztem, hogy egy háborúból visszatérve játszódik a Mafia 2. Ja, a védelmi pénzt. Perkálj, haver! You stay here where we can see you. It's been real slow this month, Sam. I was worried I wouldn't have enough. Al. Mutatott nekem valamit az előbb. But it's good you worry. I mean, how can we protect you and little Julia without payment? Csókolom! You gonna get the dough or what, Tom? Where's the money? Ron, feccia. Voi ci succhiate il sangue. De azt mondjam, nem akarom megütni. Via di qui. Lasciateci in pace.
Köszönjük szépen az együttműködést. I got it. We'll see you next month, Al. Let us know if you need anything. Anything at all. Sure will, Sam. Sure will. And give our best to your ma, huh? Ott egy kicsit a háború tévesztésbe voltam, mert akkor én az elsőre emlékszem, közben a második. Gyere, haver! De akkor igen. Úgy kezdik, hogy van egy kis kalamajka az elején a háborúval. De ködösek az emlékek már. És akkor utána térsz haza. Elgyepálod a... Hát most nem tudom, hogy testvéred, vagy a mamának a zaklatóját, és úgy kezdődik a sztori. Yeah, it was hilarious. After that, no problems at all. If you look, you can still see the blood. Poor old bastard couldn't scrub it out. We keep some of these guys on our books to remind the Chinatown gangs they're in our city, not theirs. But we don't know Eugene's nephew, so he might need reminding. Átférünk! Átfértünk. Usually when we do it around, Bazd meg. we don't wreck every car on the road. It's a rule we have. Jó, várjál, a szemtanúkkal lehet kezdeni valamit, ha jól emlékszem. Police are on to us. Azt lehet meg kellett volna állni a I'll szemtanút. cover this one, Sam. You sure? Sure, I'm sure. He's doing the store on his own? Yeah, when Polly's built up a little steam and he's... El lehet őket hallgattatni, azt hiszem. You gotta let him get on with it. It's his way. You can hear it in his voice. Gotta let him lone wolf from time to time. Keeps him happy. Yeah, Eugene's nephew ain't having much fun right now. Nagyon ködösek már az emlékek, hogy kit kell kifektetni, kit nem. Guy ended up in a wheelchair. Here he comes. He's a fast worker. Jó van. Streamben nem eszünk. Csúnya dolog. De finom. Drive before the cops show, Tom. Next stop's Bill at the motel. Eugene's nephew's guy's money is ours next week, with some extra besides. He doing okay? He's okay. How's the shop counter? Yeah, that's seen some more blood. How much blood? And nothing he can't scrub out. Once he's back on his feet. Amúgy, hogy is volt? Itt van, ez az. Jó, ki kell menni a világ végére. Jó, nagy a map. Legalábbis mi ez? Mikor volt az eredeti játék? Na, végre valami balhé. Erre várok már mióta. 2002. Ahhoz képest elég nagy a map. I'm not saying that, Sam. You've been a day on the job, pal. You haven't seen what we do. You haven't seen how we do it. A Red Deadben is csak a balhés részeket szeretem. Aztán mindig megszívom. I think you gotta say you're sorry, Tom. Sorry, huh? Well, I'd say sorry if I couldn't see the bullshit smile you're trying to hide. Azt már 60-nal megyünk. Póli meg hülye. Nah, you didn't get me. When little Tony first came out with us, I had him on his knees before he knew I was yanking his chain. Yeah, you did better than him anyways. Én majd áprilist várom, hogy a Last of Us 2 megjöjjön PC-re. Jesus, I hate it out of the city. You hate it most places.
Yeah, but out here it's worse. How come there's a place so far out of town on our books? Out of town's the safest Igen, place sajnos a for Red Dead az olyan, hogy Safest place for elkezded és mindennel foglalkozol, csak a sztorival nem. Jó, mondjuk én most egy kicsit rá teküdtem a sztorira is, mert már a második campbe vagyok, de meg kéne keresnem egy öreg veteránt, neki vannak jó melléksztoriai. Last stop before Lost Heaven for rum coming up from Cuba. They drive it this far? Sure they do. And that's how we can sell it so expensive. Bill's Motel has gotten to be the place where crates get exchanged. Annó végigtoltam én is, még megjelenéskor. Even Morello? To keep the peace? Még Xboxon. Fasza volt, leültem reggel, aztán azt vettem észre, hogy délután 5 óra. Everyone's making money, no one's gonna rock the boat. Anyone else starting to miss the side of streets and sidewalks? És mindig csak véletlenül sül el a fegyver. He's not one for anything. Indoors, outdoors, in the city, out of the city. I hate it out here. Like when we sit in the field doing Akkor már Marston karakterével vagy. It's always knee deep in shit, and most times it's dark and cold as hell. That's why it's good we got you now, Tom. You can do all the jobs that Polly hates. Well, happy to oblige. Melyik állatot kaptad a végén? Az őzet vagy a farkast? Jaj, én megvettünk. Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit. Okay. Az őzet mostan. Akkor az a good ending. Hát ez most relatív, hogy jól csináltad. Úgymond a jó útra tértél. Hát én most tudja a farkast fogom. Úton úgy félem megölök mindenkit. És hol van Sam? I gotta get you to a doctor. I can wait. Get Sam out of there. Okay. Okay, just hang on. Valahol lesz, ha jól emlékszem, hátul be lehetett menni. Igen, tudom. Azért mondom, hogy én most nagyon rossz fiú vagyok. Jó, néha oda köszönj, de több negatív pontot kapok, mint jó. Ó, jó, egy picit jobb a gameplay, mint volt. Ez hol volt? Nem láttam. Hát már nem. Na végre. Valami nagy púpú. Kicsit jobb a gameplay, mint volt. Kérlek szépen, csak megkértem, hogy tartsa nekem nyitva, hogyha ne talántán ki kell menni, meg mint láthatod, eléggé penészes a hely, kicsit szellőztetünk. De úgy tényleg jól. Ezt a krokodil szobrot, ezt elfogadnám. Vagy trófeát. Jó, ez itt a budi. Ez se jobb, ő megtámasztotta.
Painkillerbe volt. Vagyis, bocsánat. Nem szöggel, hanem karóval. Lövöldöztük az ellent. A kurva, gyere vissza. Nézd már. Na végre, már hajlandó volt meghalálozni. Jó, ott van bent a kollega. Várjál, szedegetem a lőszereket, meg mindent. Ja, itt csak körbe lehetett volna jönni. Aha, jó. Gyere, személy! Na, most megint volt egy kis encóder. Na, ugye? A tiéd lehet, nekem a krokodil kell. Az jobban tetszett. Come on. You'll be all right. You're tough as nails. Bazd meg. A kalap a helyén marad, ez nagyon fontos. Ja igen, videóknál lehetnek encoder problémák. Csak most kell visszaszerezni a tatyót. He's okay. Inside. Then go get the money! Oj, hogy kapar! Jaj! Le fognak lépni. Gyerünk, menj már, ne kaparj! Nézd meg, megálltak! Milyen rendesek! Ja, nem. Kurva anyját. Haver, engem is elvehetnek egy zsák pénzzel. Igen. Én mentem gombát szedni. Where is Sam? He's okay. Inside. Then go get the money! Mert láttad a reggelit is? Ott bokor is volt. Nem tudom, van-e értelme amúgy lövöldözni rájuk? Már nem emlékszem, nem baj. Van. Aha. Így is, úgy is van. Egy kis... Amúgy ki akartam lökni, csak azért mentem neki a fának. Add vissza a pénzt! Füstöl, hát komolyan mondom. Vagy jövőre. Azaz megvan! Benne van a csatorna intrós videó, az bejátszásba. Az őzek réme, a bokrok megtiprója.
Meghalt. That was when I saw the cost. What it meant to be on the inside. I should have took off there and then. But I couldn't go back to being a nobody. Oké. Ez megvan. 1938. Ja, ez már megint visszaemlékezés. Just dumb luck. Didn't feel that way at the time. Me parking on that particular street, taking a break just when Paulie and Sam are coming around the corner. What are the odds? Nem. Ott kérlek szépen Józsi, ő egész ügyes. Összpatás meghajtással eddig csak egyszer mentem neki oszlopnak. Ez is csak véletlenül. Azt tuti? Sőt, ha túl mély a víz, még az se probléma. Ugyanúgy megy tovább. Back then, Salieri didn't have the run of the city. For every buck Salieri made, Don Morello would turn 10. He paid off cops. Ha jól emlékszem, bizonyos fejezetenként kerül elő ez a beszélgetés megint. He did seem to have the city jumping in its own shadow, I'll give you that. You hear anything about Joey Crackers? Yeah, got his name in the Morello file, sure. Boxer, right? Yeah, that's the guy. Way I hear it, Joey was just driving to the gym one morning. Probably daydreaming about winning a belt or something. God damn it! Moron! You're driving with your goddamn eyes closed? Ja, azt tudom. Look at this! Jesus, Mary, Joseph, Tom. Oi. I didn't know it was you. You know anybody else driving a rare import in this part of town, Joey? No. Well, then, I'm sorry, I was driving real slow. You're saying this is my fault? No, no, sir. I ain't never been in no accident. Well, repairs are gonna be expensive. Oh, you're not gonna need that, sir. The tires are just fine. The grill's a little bent up is all. I mean, I got a cousin I can... Ja, ő tényleg... Még a rendőrök is inkább visszafordultak. Egy pillanat, srácok. Ezt lekapcsolom egy kicsit. Jaj. Pal, you got an informant right there says Morello made a mint every time Crackers went to the mat. That's true too. And still, Morello left that poor sap dead in the street. Head all caved in. That don't square. Well, maybe the Don knew Joey's career was on the downhill. Maybe he was trying to scare some other guy into paying up. Who knows? Don Salieri chalked it up to Morello not being able to think straight when he was mad. You, have any more run-ins with Morello's crew back then? Not at first. For a couple of years after I joined up, things were quiet. We got into a few dust-ups with guys trying to muscle in, but elsewise it was just the usual routine. Rendben, Patrik, köszönjük, beugrottál. Offering protection, me and the boys doing rounds to collect small time. But I ain't gonna lie. Most days, we was also having a bit of fun. 5-6-ig megyünk szerintem. Ja. Tommy. Na, viszont srácok, itt megállunk egy picit, pár pillanatra. Gyorsan unokaöcsémet felköszöntem, ha már itt van. És akkor innen folyt köv egy 5 perc múlva.